Jó estét kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a háttérben. Új igazgatóval kezdte az új tanévet a Közgazdasági és Informatikai Szakközépiskola. Imréné Lukácsi Ildikó kinevezése lejárt, és egy új pályázó volt, Mihály Szabolcs nevében ő lett az igazgató, és őt köszöntöm most itt a stúdióban. Jó estét kívánok! Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívást. Jó estét kívánok, én is köszönöm a meghívást. Gratulálok először is a kinevezéséhez. Bő másfél hét telt el most már az új tanév kezdete óta. Hogyan rázódott bele, hogyan érzi magát ebben az új szerepkörben? Hát igen, rázódok. Furcsa még teljesen más jellegű a munkám, mint eddig volt, hiszen eddig csak idézőjelben az oktatással foglalkoztam. Hát az évelei gondok azok sűrűsödnek, meg a teendők, de próbálunk rajta úrrá lenni, és igyekszünk a kollégáimmal mindent helyre rakni itt az évelején, hogy beinduljon a tanév. 6 éve tanít igazgató úr az iskolában. Mit kell önről tudnunk? Egy picit bemutatkozást, hogy kérjek öntől. Igen. Itt ebben az iskolában ez a 6. tanévem. Egyébként 25 éve vagyok a pályán. Végzettségemet tekintve német, illetve a közgazdász szakmai tárgyakra vagyok képesítve, illetve azokat a tárgyakat tanítom. Jászapátin élek, és onnan járok be dolgozni ide Ceglédre. Azt gondolom, hogy egy igazi áldás, és nagyon nagy szerencse, hogy egy olyan iskola vezetését viheti tovább. Egy fantasztikusan jó híre van, és egy nagyon elismert, és oktatói színvonalában is egy országosan is nagyon magas színvonalú iskoláról van szó. Ez tényleg egy áldás. Ezekkel a paraméterekkel, ezzel a minőséggel hogyan tud majd sáfárkodni az elkövetkező években? Mik a célok, mik a tervek, mik a remények? Igen, ahogy ön is mondta, ez áldás, ugyanakkor teher is, hiszen meg kell felelni az előző vezetésnek, illetve a kialakult szokásoknak. Hát igyekszem a jó bevált gyakorlatot továbbvinni, amit lehet azon javítani. A jövőre vonatkozó terveink elsősorban az, hogy a beiskolázás területén a már kialakult szokásokat megtartsuk, és a tanuló létszám ne csökkenjen. Az oktatógárnát, ahol csak tudjuk, segítsük, naprakész szakmai tudást biztosítsunk számukra is, illetve hogy a tanulók az életben megfeleljenek, ők is a megfelelő képzettséget, végzettséget szerezzék meg nálunk. Egy iskola sikeréhez, meg a diákok sikerességéhez, eredményéhez, minél boldogabb életéhez elengedhetetlen alapfeltétele. Egy jó tantestület, és ez a közgázban mindig is nagyon, nagyon megvolt, és most is megvan, és ha jól tudom, nagyon jó a kapcsolata a tantestülettel, ez egy alapvetés. Igen, egyébként el se vállaltam volna ezt a felkérést, mert igazából ez egy felkérés volt, hogy próbálkozzam meg ezzel a feladattal. Támogattak, és anélkül nem is lehet. A diákélet, mit tervez a diákéletben, mert a másik nagyon fontos szegmens, és akkor majd rátérünk persze a tanulmányi sikerekre is, meg a tanulmányi eredményre, mert az is nagyon fontos, de például a diákélettel kapcsolatban miket tervez? Hát az előző tanév, illetve az előző másfél tanév itt a vírus és a pandémia miatt az digitális oktatás egyében zajlott, és most már második évve tanulnak a 9-10-eseink ebben a rendszerben, tehát nem is volt igazán idejük összeszokni, és most elsődleges feladatunk a diák önkormányzattal, hogy olyan programokat szervezzünk nekik, ahol az osztályközösségek kialakulnak, már a gólyabbál, és lehetve a gólyanap szervezése zajlik, ez szeptember végén várható, lesz diáknapunk is, ha közben nem szól a vírushelyzet, illetve a szakmai kirándulások, illetve osztálykirándulásokat próbáljuk minél jobban preferálni az osztályok felé. A diákok egyébként hogyan fogadták Önt, mint vezetőt? Milyenek a visszajelzések? Eddig pozitív a visszajelzés, hát sajnálják, hogy már nem tanítom őket tovább, ez ugye a kevesebb óraszámnak a következménye, de eddig csak pozitív visszajelzés volt. Oktatói munkáról beszéljünk még, milyen tagozatok indultak például az idei évben, hány 9-es osztály indult, és ők mi mindent tanulhatnak, milyen tagozaton fognak ők végezni majd? A jelen tanévben az előző évekhez hasonlóan 3 9-es osztály indult. Az egyik az tiszta közgazdasági, a másik az tiszta informatikai, és akkor van egy, ami vegyes közgazdasági és informatikai képzést. Ők már az új szakképzés keretein belül tanulnak, ők a második évfolyam, ők is, mint a mostani 10-esek alapvizsgát tesznek majd ebben a tanévben, illetve ők jövőre, a 10-eseink idén.
ők már az 5 éves technikumi képzés kereteiben tanulnak, illetve továbbra is beiskolázás alatt van az 5. év, az idei évben is sikeresen elindult a pénzügyi számviteli ügyintéző 1 éves képzésünk, illetve a gazdasági informatikus képzés, valamint az esti képzéseink is beindultak felmenőrendszerbe, illetve várjuk még jelentkezőket, hiszen az esti képzés az még jövő héten indul órarendileg. Beszélgetésünk elején említette, hogy a régi hagyományokat, a jó gyakorlatokat mindenképpen tovább kell és tovább szeretné vinni, de a pályázatában az is benne van, hogy az innovációra is nagy hangsúlyt szeretne fektetni, és közösen a tantestülettel közösen szeretne például az oktatást érintő új kihívásoknak, meg a modern kor jelentette új kihívásoknak megfelelni, erre mekkora hangsúlyt fektet, és hát vannak-e már ötletei arra vonatkozóan, hogy ez a gyakorlatban majd ez az innováció mit fog jelenteni? Igen, vannak és már folyamatban is van ezzel kapcsolatban. Tervezzük a jövő tanévben az okleveles technikus képzés beindítását. Ezzel kapcsolatosan a fenntartóval, a Ceglédi Szakképzési Centrummal már egyeztettünk, ők támogatják is ezt az elképzelést. Ez azt jelenti, hogy az intézményünk egy felsőoktatási intézménnyel köt szerződést, és bizonyos szakmacsoportok vagy osztályok már eleve úgy készülnek a szakmai vizsgára és érettségi vizsgákra, hogy ha az sikerül, akkor a felsőoktatási intézmény beszámítja ezt nekik kreditként, és automatikus felvételt nyernek. Tehát ennek a kidolgozása előtt állunk most, tehát még nagyon kezdeti stádiumban, de bízunk abban, hogy a legkésőbb, vagy leghamarabb a jövő tanévben már a beiskolázást e felé is tudjuk vinni. Nagyon szeretnék még beszélni a tanulmányi versenyekről, amiben a közgáz mindig ebben is nagyon élen járt, illetve a továbbtanulási ráta is nagyon-nagyon jó a közgazdasági iskolából, már hosszú évekre visszamenőleg. Mi kell ahhoz, hogy ez így is maradjon? Hát a diákok szorgalma, illetve az oktatók lelkesedése, akik felkészítik egyrészt a szakmai vizsgákra, érettségi vizsgákra, másrészt pedig a versenyekre. Lesznek-e, mire fektetik a nagy hangsúlyt? Említette a tagozatok, a legfontosabb a közgazdaságtan és az informatika, erre nagyon nagy hangsúlyt fektetnek. Mi a helyzet a nyelvtanulással? Az idegen nyelven belül, ugye nálunk most megszűnt egy pár éve a nyelvi előkészítő, de ugyanolyan nagy hangsúlyt fektetünk a nyelvi képzésre, továbbra is működik a nyelvvizsgaközpontunk. Pont a mostani hétvégén lesz egy nyelvvizsga péntek szombat angol nyelvből, illetve folyamatban van, azt is a mai napon adtam le a fenntartó felé, hogy ha nem szól közbe a vírus helyzet, akkor a külföldi nyelvtanfolyamokkal kapcsolatosan elég magas a jelentkezések száma nálunk. Most nem akarok téves számot mondani, de évfolyamonként olyan 80% szeretne részt venni ebben a lehetőségben, ha minden úgy alakul a jövő évben. Említettem a továbbtanulási rátát, egyébként azt mondtam, hogy nagyon magas, de ez körülbelül mennyi évente? Hát a mostani osztályoknál tudom, körülbelül olyan 45-50%-os az, akik felsőoktatási intézményben folytatták tanulmányaikat, és a maradék 50%-ból jöttek vissza 5. évre, akik szakképesítést fognak szerezni, és majd utána a többletponttal valószínű, hogy tovább tanulnak még. Igazgató úr, a közgáznak mindig nagyon fontos volt az is, hogy azért a város többi középiskolájával nagyon jó kapcsolata legyen. Ön ezt a jó gyakorlatot is gondolom szeretné továbbvinni. Persze egyértelmű, sőt személyesen is segítek például a gimnáziumnak, 3 órát tartok, német órát a gimnáziumban is, illetve a kapcsolat is az iskolák között az folyamatos és bízunk abban, hogy a jövőre tekintve is megmarad az a gyümölcsöző kapcsolat, mint eddig volt. Utolsó percben vagyunk. A legfontosabb kérdés az, hogy majd hosszú távon beszéltünk a rövid, majd a középtávú tervekről, de hosszú távon mondjuk 4-5 év múlva ön mit szeretne, hogy milyen iskola legyen a közgáz? Hát... És milyen diákokat bocsásson ki? Mindenképpen az a célunk, hogy versenyképes, tehát a piaci igényeknek megfelelve versenyképes tudással rendelkező szakembereket képezzünk. És ehhez a nyílt napok is nagyon-nagyon fontosak, amit gondolom ugyancsak tovább szeretne vinni. Igen, novemberben lesz a nyílt napunk, ez még
a jövő képeket. Zenéje, igen. Digitális formában mindenképpen, az a jelenléti az még kérdéses, hogy hogyan alakul. Reméljük, hogy a pandémia nem szól ebbe bele, és meg tudják tartani. Igazgató úr, köszönöm szépen, hogy itt volt, nagyon-nagyon jó munkát kívánok, egy nagyon jó közös munkát a tantestülettel, meg a diákokkal. Köszönöm, hogy itt volt. Én is köszönöm szépen. Kedves nézőink, önöknek pedig a figyelmet köszönöm, holnap is lesz háttér, akkor majd Becker Bernadett kolléganőm számít figyelmükre, viszontlátásra.